Lányi Ernő Szabadka történetének egyik legnagyobb alakja volt a zeneszerző karnagy, a Szabadkai Filharmónia megalapítója életének utolsó 16 évét töltötte a városban. 100 évvel a halála után is emlékeznek rá, mondta dr. Pásztor Bálint, a VKT elnöke. Egy évvel azt megelőzően telepedett le a városban, hogy a városházánk fölépült volna, de személyes barátságban volt Csát Gézával, az ő rábeszélésére vállalta el a zeneiskola igazgatói tisztségét. A lánya Kosztolányi Dezső ifjúkori szerelme volt, úgyhogy számos szállal kapcsolódik a városhoz, annak ellenére, hogy az életének csak az utolsó 16 évét élte itt le, maradandó nyomot hagyva. Ugyanakkor a megbecsültségéről, az őt övező tiszteletről rengeteget elárul az, hogy a Pesti Napló is beszámolta temetéséről 100 évvel ezelőtt, és azt írta a Pesti Napló, hogy 20 ezeren vettek részt a temetésén, ez ma már elképzelhetetlen, és hogy ahogy haladt a temetési menet a városon át, a kereskedők és az iparosok kiálltak az üzleteik elé, és lehúzták a rólót a tiszteletük jeleként, hát ennyire tisztelték ebben a városban 100 évvel ezelőtt is már Lányi Ernőt. Hugyik Richárd, a Magyar Nemzeti Tanács végrehajtó bizottságának kultúrával megbízott tagja kiemelte, a szerteágazó munkásságú Lányi Ernő a századfordulós Szabadka kiemelkedő művelődés szervezője volt. Lányi Ernő ilyen értelemben nem a múlt része, nem egy elfeledett, egy olyan hagyomány, amit ápolnunk kellene, pontosan egy követendő példa, amikitől ma is tudunk tanulni, aki előre tudja vinni a közösséget. A 125 éves Szabadkai Lányi Ernő Iparos Művelődési Egyesület 60 éve vette fel a zeneszerző nevét. Az egyesület vasárnap délután alkalmi műsorral várja az érdeklődőket, de lányi koncertet is terveznek. Lányi Ernő egy nagyon jelentős zeneszerző volt, úgy, hogy mindenképp érde, mert hogy ez alkalommal is fölcsendüljenek a lányi művek. A Bajai úti temetőben a város nevében dr. Pásztor Bálint helyezte el az emlékezés virágait a Magyar Nemzeti Tanács, a Szabadkai Zeneiskola és több más szervezet képviselői is megkoszorúzták Lányi Ernő síremlékét.